Hogyan tudod megváltoztatni az egész életed a gondolataiddal? Sokat hallottad már biztosan azt a kifejezést, amit bent, úgy kint. Ez pontosan így van a gondolataiddal is, amit igaznak gondolsz bent, azt teremted meg körülötted az életedben is. Ez egy egyetemes törvény. Változtasd meg az egészséged, az élethez való hozzáállásod, a kapcsolataidat, bármit, amiben most elakadásban vagy, szellemi, lelki vagy fizikai síkon. A gondolataid megváltoztatásával ezt mind meg tudod csinálni. Ha elakadásban van az életed bármely területén, és nem tudod, hogy hogyan tovább, és nem tudod, hogy hogyan old meg a problémáidat, és keresed a megoldást, akkor van egy nagyon jó hírem. Én pont ezekkel foglalkozok már több mint 18 éve. Az én munkásságomban pont ezekre az élethelyzetekre találsz megoldást, amit ha megmutatok, utána bármikor sikerrel tudod használni, és gyorsan képes leszel pozitív változásokat létrehozni az életedben. Semmiképpen nem kell ezentúl hosszú hónapokat vagy éveket várnod a változásra, hogy új változást tudjál létrehozni. Azzal, hogy elsajátítod, hogyan változtasd meg a gondolataidat, a hozzáállásodat, a nézetedet a negatív dolgokkal kapcsolatban, amik történnek vagy történtek veled, az mind fizikai, szellemi és lelki síkon is mind meg fog mutatkozni. Egy szóval elkezdenek javulni a dolgok körülötted úgy, hogy senkit nem kellett magadon kívül megváltoztatnod, csak a gondolataidat. Ha úgy érzed, hogy itt az idő, hogy beleállj az utadba, amiért valójában itt vagy, akkor megmutatom neked a gondolataid átformálása végtelen egyszerű útját, hogy tudjad használni a gondolataid teremtő erejét, hogy hogyan formálhatod át a gondolataidat negatívból, félelmekből a magabiztos gondolatokká, hogy hogyan építsél fel egy erős, magabiztos énképet, hogy ki tudjál magadért állni minden helyzetben, hogy hogyan teremtsd meg a nyugalmat, a harmóniát a legváratlanabb helyzetekben is, és megmutatom azt is, azt az utat, ami egy egészséges, boldog élethez vezet el téged, hogy tud kezelni a stressz helyzeteket, tudjál aludni, tudjál nevetni, tudjál szeretni, tud önmagadat szeretni, hogy tudjad elfogadni, elengedni az életedben azokat a dolgokat, amik már nem szolgálnak téged. És én is felépítettem ezt az utat a boldogság, a kilátástalanság félelméből, és kigyógyítottam magam még a rákból is. Tudom, hogy az indulás, de sokszor még a döntés is, hogy elinduljon az ember a változás útján, óriási kihívás. De ha keresed a megoldást, és úgy érzed itt az idő, akkor látogass el a honlapomra, a www.utamönmagamhoz.com, és lépj velem kapcsolatba, jelentkezz a személyre szabott egyéni foglalkozásokra, ahol csak veled fogok foglalkozni teljes körű diszkrécióval. Bizalommal elmondhatod, ami veled történt vagy történik, és a megfelelő módszerrel elkezdjük a dolgok átváltoztatását létrehozni. Találkozunk hamarosan! Szia!